Hellóztok srácok, megint nagyjá tesszük az úlokot. Én mondom. Két aggro deck. My seal for Argus. This might steal. Két aggro deck összecsapása. Az ő kicsit jobb, a Floating Berserkerének köszönheti, különben már levertük volna. Ah, nyádat, még egy taunt. Mennyi tauntod van? Legjobb esélyünk, hogy egyet belelő. Számít, mint eredményt össze. Lőjünk bele egyet. Úgy! Jó, jó. Már is meg volt ezt. Hogy jöttük a meg. Ezt tudok be. De úrja, maximum egy execute-ot tudok elképzelni tőle. Azért kapott az arcunk rendesen. Nem tudok támogatni. Húzni kell sajnos, teppelni. Hát, még egy. Egy. Drónak nem tudnék kerülni, fekkem a nyomány szintén. De ezt innentől már egészen jól megnyertük. Zulokhoz képest ez egy hosszú parti. Talán fel is adja, hogy nincs próba kezébe. Talán. Oh. Hát ilyen zúlok, mikor működik, srácok. Nem is tudjuk, hogy mi van a Dagdán. Játszottunk 5 démon, nyertünk egy partit. Tiszta nyerességet. Na megnézzük az zúlokot. Az nem az zúlok. De mit keres itt az udák? Az mikor ide van? Az valami régi. Most kell aztán valamiért zúloknak. Ez eddig a legjobb zúlokom egyébként.
Na, tudunk ingyen is húzni a deckbe, erre szolgál a Sense of Demons, amúgy egyetlen egy OE-nk van, a Demon Wrap, hogyha valami nagyon bedurul a helyzet, akkor telepakoljuk démonokkal az asztalt, és utána rányomunk egy Demon Wrap-et. Van ugye Power Overwhelmingünk, az fontos, hogy azzal, hogyha ugye most is kihúztuk mind a kettőt, akkor az 8 támadás. Van Doom Guardunk, 2 Defender of Argus, és ennyi a mid-game-ünk, a többi a Zulok kártya, egész jók. A deck föl lesz törtve a Hardpawn-ra, sokan még Frostwolf Warlordokat is raknak bele, én úgy gondolom, hogy ez egy kicsit lassú ebbe a deckbe, és nagyon magas a mana költsége. A Doom Guard nekem sokkal jobban szuperál, viszont ha kivennék egy alacsonyabb mana költségű minyont, mondjuk a Dark Peddlert, ami szóba jön így az alacsony malaköltségi minionok közül, akkor ugye sok lenne a magas malaköltségem, és nem mindig tudnék kikörvölni ennyire. A Mistress of Mixtures is egy nagyon jó kártya, általában nagyon agró kellel leszoktam egyet dobni, mint itt is, tehát hogy most ez meg tudja menteni sokszor az életünket, a Mistress of Mixtures. Ugyanakkor van benne egy Forbidden Ritual, ami ugye 1/1-es tentikölöket idéz minden manánkért. Tehát előbb rakjátok ki mindig a buff kártyákat, vagy játszotok valamit, és utána menj a Forbidden Ritual, különben nem tudtok semmi mást játszani, ez fontos. Ellenőrizzétek a boardotokat, hogy kiférnek-e a minionok, amiket leidéz. Knife Jugglerrel van a kombója, a Knife Jugglert lerakjuk, utána egy Forbidden Ritual. Ugyanakkor nem csak ezzel van kombó, hanem mint láttátok a Dark Shire Councilman-nel is. Az is egy elengedhetetlen lap belőle, ő is az Old Gods. Azoknak volt a teremtmény, tehát hogy abban a kiegészítőből van. Sense Demons az egy nagyon hasznos kártya, tehát hogyha már kifogyunk a húzásból tulajdonképpen, akkor de alacsony a HP-nk, akkor egy Sense Demons az megoldja nekünk, hogy ne kelljen teppeljünk, és van benne összesen a Doom Guardon kívül, a Doom Guard az 2, 4, 6, 8 démon, tehát ez bőven elegendő. Hogyha nem húzzuk fel az összes démonunkat, akkor mind a kettővel sikeresen tudunk húzni 4-et a 8-ból, és ez általában bőven elegendő szokott lenni, mert általában van közte egy Doom Guard, ami egy befejező kártya, ez már teljesen vagy üres kézzel, vagy olyan kézzel rakjuk ki, amiket nem baj, hogyha diszkárdolunk. És köszönjük szépen így a figyelmet mindnyájan a szerkesztőségtől, és még várhatók lesznek a videók hamarosan, most kicsit el vagyunk havazva mindnyájan, megértéseteket köszönjük, nagyon köszönjük, hogyha megértitek, hogy most annyit nem tudunk feltölteni, de amint időnk engedi, ugyanúgy jelentkezünk minden nap. És még egyszer nagyon köszönjük a figyelmet, sziasztok!